Hogyan találtál a Medihealth biztosításra, Tamás, és hogyan lettél ügyfelünk? A Medihealth biztosításra én találtam rá. Több biztosító közül kerestem a megfelelő lehetőséget arra, hogy a munkahelyünkön a magunkat, dolgozókat és kollégáimat milyen biztosítással tudnánk biztosítani, egészségbiztosítani. Ez az igény tőlünk jött, a dolgozóktól jött, és a munkahelyünk, és én voltam a HRS ezen a munkahelyen, és a munkáltatónk pozitívan állt ehhez a dologhoz. Belátta, hogy neki sokkal fontosabb az, hogy a dolgozói, amennyiben betegek lesznek, gyorsan ellátáshoz jussanak, kevesebbet hiányozzanak, kevesebbet várjanak vizsgálatokra, és kértek tőlünk ajánlatokat. És ekkor kezdtem én a magyar biztosítási piacon egy kicsit körülnézni, hogy milyen egészségbiztosítások vannak, bár én mindig úgy hívom, hogy betegségbiztosítás, mert ugye a betegséget biztosítjuk. Kifejezetten nemzetközi biztosítást keres. És kifejezetten olyat kerestem, ami nem csak Magyarországon van, és kifejezetten olyat kerestem, ami nem csak a legtöbb biztosítás itt Magyarországon, az arról szól, hogy akkor szűrjünk, mindent megcsinálhatsz magánúton, és minden szűrést elvégzünk, és amikor megtaláltuk, hogy mi a bajod, akkor menj az állami rendszerbe, és akkor old meg a problémát. És én olyat kerestem, ami ezt is áthidalja, és nem dobja vissza a biztosító az állami rendszerbe az embereket, hanem végig lehet vinni egy folyamatot az elejétől a végéig. És első körben Magyarországon kerestem, plusz azzal a lehetőséggel, hogyha külföldön vagyunk, mert egy nemzetközi cégnél dolgoztam, vagy dolgozom, akkor ez külföldön is lehetséges. És így találtam rá a Medihealth-re, amelyről aztán kiderült számomra, hogy nem csak, hogy én úgy éreztem, hogy olyan, mintha a kesztyűt a kezemre húzták volna, mert ez az, amit kerestem, de akkor sem elégedtem még meg, hanem azt gondoltam, hogy akkor nézzünk körül, hogy ki van még. De ilyet nem találtam, őszintén mondom, nem találtam mást. A Medihealth az egyetlen szerintem Magyarországon, lehet, hogy rosszul mondom, de én úgy gondolom, hogy az egyetlen Magyarországon, aki ilyen szinten teljes körű lefedettséget ad biztosításban, és nem csak Magyarországon, hanem Európában is. Egyébként ez kiterjeszthető Európára, és kiterjeszthető Európán kívüli adott országokra, vagy kontinensre is. Így van, ez akár az egész világra. Úgyhogy amikor beadtuk ezt az árajánlatot a munkáltatónak, és mondtam, hogy ez az, amit szeretnénk, és ez az, ami a legjobb, akkor ők is egy idő után, ez egy folyamat volt, rábólintottak, hogy lehetséges, és minden dolgozónkat biztosíthatjuk ezen a biztosításon keresztül, és akkor elkezdődött egy olyan folyamat már a Medihealth-el, amelyben személyes és zoomos megbeszéléseket tartottunk, hogy minden dolgozó megismerje, hogy mi az a biztosítás, amit tulajdonképpen a munkahelye ad neki. Ami azt gondolom, hogy egy igazi win-win szituáció volt, mert ők biztosítva lettek egy jó biztosítással, a munkáltatónak pedig egy nagyon klassz promó és reklám, hogy gyertek ide hozzánk dolgozni, mert ezt és ezt és ezt, és egészségbiztosítást kaptok. Komoly mágnes. Igen, és ez egy nagyon fontos dolog ma itthon. Egyetértek. Köszönöm.